Szerintem a nagyszülők is nagyon izgatottak, úgyhogy a segítség is készen áll, készül a babaszoba. Kicsit régi módiak vagyunk, tehát hogy esküvő és majd gyerek, aztán meglátjuk, hogyan tovább. Megnyílt a világ 24. Madame Tussaud múzeuma, ezúttal itt Budapesten a Dorottya utcában. Mi most eljöttünk az ünnepélyes megnyitóra, ugyanis számos világsztár mellett magyar hírességek is helyet kaptak itt a múzeumban. Például Hosszú Katinka és Zambó Jimmy szobra is megtalálható itt. Nézzük meg, hogy mit szóltak a jelenlévők ezekhez a szobrokhoz. Itt láthatjuk a te szobrodat is a Madame Tussaudban. Milyen érzés neked most itt ülni mellette? Hát megtiszteltetés, és hát ugye ma láttam én is először a szobrot, úgyhogy még egy kicsit talán meg is vagyok illetődve, mert persze egy félelmetes érzés így úgymond magamat kívülről látni. Mi a véleményed egyébként, hogyha az arcodat megnézed most itt a viaszszobron, hasonlít? Én úgy gondolom, igen. Hogy igen, szerintem nagyon igen. És most bizonyára egy kicsit nyugisabb mindennapjaid vannak, hogy vagy mostanában, mivel töltöd a mindennapokat így, hogy most várandós vagy? Hát igen, most már a várandóság vége felé járok, úgyhogy most már a mozgás egy picit nehezebb, úgyhogy a magamhoz képest a tempó az nagyon-nagyon lelassult, de élvezem, meg egy nagyon izgalmas várakozás van most éppen. És sikerült már megszokni azt, hogy teljesen megváltozott a napi rended mondjuk? Őszintén azért ahhoz könnyű volt hozzászokni, hogy nem kell olyan korán kelni, hogy nem vagyok állandóan nagyon, nagyon fáradt, úgyhogy ehhez azért így a, úgymond a kényelemhez, vagy a kényelmesebb élethez azért most így könnyen hozzászoktam. És hát mondtad, hogy már a végén jársz a várandóságodnak, hogyan készültök a pici érkezésére? Hát igazából mindenki készen áll. Szerintem a nagyszülők is nagyon izgatottak, úgyhogy a segítség is készen áll, készül a babaszoba, úgyhogy mi szerintem minden sinálban, hogy érkezzen, várjuk nagyon. Hát én teljesen le vagyok nyűgözve. Az az igazság, hogy én már erről tudok 2,5 éve körülbelül, mielőtt az egész projekt elindult. Én el vagyok képedve, ugyanis én voltam a londoni Madame Tussaudban, és ez egy történelmi hely, valóban itt életre kell annak azok az emberek, akik már sajnos ebben az esetben édesapám, és elképesztő büszke vagyok rá, csodálatos dolog, hogy ez most már örökre ott fog maradni és ott fog állni. Hogy igazából, ha ide jönnek a világból különböző nemzetiségű emberek, és azt fogják mondani, hogy ki ez a király? Miért király? És magában abban a király, hogy a popzenében, amit ő letett. Szerinted ő mit szólna, ha most élne? Úristen, hát apu az... Szerintem ennél többet nem tehetett érte Magyarország, mint amit most tett. És nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy az édesapám ide kerülhetett. És hát látom, itt van Zsuzsika is, ide jöttél hozzánk. Hogy vagytok most? Azért látni lehet az Instagramon mindenhol, hogy elég viharos volt mostanában a kapcsolatotok, de most minden rendben. Mi nem viharos kapcsolatban élünk, hanem mi olaszosan élünk. Mi szeretjük az érzelmeinket kimutatni, azt, hogy a mi életünk 12 éve nyilvánosság előtt van. Igazából szerintem ez egy nagyon jó dolog. Nyilván vannak hátulütő dolgok is benne, ugye már mint az, hogy például körülbelül 3-szor vagy 4-szer volt egyébként egy nagyobb vihar a kapcsolatunkban, de ettől függetlenül szeretjük egymást. De a tűz az mindig ég bennünk, úgyhogy áll Istennek az meg. Igazából én vagyok a halak, az a kicsit gyengébbik, nem? De ő neki van a nagyobb szíve. És nem igaz. De mert én gyenge vagyok, én kicsit gyengű vagyok, és igen, de hál' Istennek visszatalált hozzám, úgyhogy ez most már nem szabad érnek még egyszer megtörni. De ki tudja? Tehát nálunk nem tudni. Jól vagyunk, köszönjük szépen egyébként. Szuper, és ennyi idő után terveztek esküvőt esetleg. Nem beszélünk. Nyilván benne van a pakliban, nem szeretünk erről beszélni, azért nem szeretünk erről beszélni, mert azért vannak babonáink, de persze természetesen minden tervben van, ami egy normál embernek az életében ugye az a folyamat, az nekünk is szeretnénk végigjárni. Kicsit régi módiak vagyunk, tehát hogy esküvő és majd gyerek, aztán meglátjuk, hogyan tovább. Azért elég nagy dolog az, hogy a Madame Tussaudban láthatjuk Zambó Jimmy viaszszobrát. Mit szólnak hozzá, milyen érzés őt itt látni? Én úgy gondolom, hogy legelőször az, hogy világsztárokkal, az én bátyámat egyáltalán megemlítették, persze, hogy csodálatos érzés. És most, ahogy ugye nézem, hogy valóban nem kamu volt az egész, hanem világsztárok között két színpad, hogy az Adrián mondta, két színpad, Freddie Mercury és a Jimmy, óriási dolog, óriási. És mit
gondolom, milyen lett a szobor? Mennyire lett élethű? Mennyire adja vissza azt, hogy milyen volt ő? A megközelítés és a vonások föl lehet benne abszolút tökéletesen fedezni.